Sziasztok! Ez egy megosztó videó lesz, tisztában vagyok vele. Néhányatoknak egyszerűnek és gyerekesnek tűnhet, sőt, talán még tök értelmetlennek is. Mégis higgyétek el, hogy legalábbis szerintem ez az egyik legjobb szemléltetés a témának, amiről szólni akar ez a videó. Meglátjuk. Ez egy játék. Azt kérem tőletek, hogy játszatok velem. Lesznek hozzá, most egy kicsit személyesebb hangvételre váltunk, jó? Tehát lesznek hozzá kérdéseim. Válaszolj nekem magadban, vagy akár ki is mondhatod, teljesen mindegy, miközben nézed ezt a videót. Megígérem, hogy nem kell gondolkodnod a válaszadáshoz, ne ijedj meg túlságosan. Egyszerű dologról van szó. Egyszerű játékról. Mielőtt elmondanám nagyon röviden a játékszabályokat, még annyit, hogy mivel fontos, hogy pontosan fogalmazzak a játék során, ezért vázlatot írtam, ezt fogom közben olvasni. Kicsit több, mint vázlat, pont ezért, mert fontos, hogy pontosan fogalmazzak, ez is a játéknak a része. Úgyhogy eddig is olvastam bizonyos szövegrészeket, nyilván feltűnt nektek. Ezt a feszültséget szeretném oldani azzal, hogy ezt most elmondtam. Nagyon fontos játékszabály. Gyakorlatilag ennyi az egész játékszabály. Felejts el mindent, amit tudsz, vagy tudni vélsz. Mindent, amit megtanultál az életed során. Mindent. Kivétel 2 dolog. Tehát csak 2 dolgot ismersz. 2 dolgot ismersz. A színeket és a formákat, alakzatokat. Jó? Tehát a színeket és a formákat, alakzatokat ismered. Próbáljuk ezt így magunkban megoldani. Semmi más nem tudsz a világról. Ez borzasztóan fontos, különben nem fogsz tudni játszani. Hogy ezt magadban elképzeld. Tehát innen induljunk el, illetve így játsz végig a játékot. Semmi más nem tudsz a világról, csak a színeket, a formákat, alakzatokat. Így induljunk neki, jó? Na, kezdjük is el. Mit látsz a kezemben? Jó, most tekintsünk el attól, hogy a kamera látószöge miatt 1-2 dolog látszik, aminek nem kéne, de alapvetően mit látsz a kezemben? Válaszolj magadban, vagy válaszolj akár kimondva szóban. Te mit látsz a kezemben? Akkor most van egy nagyon rossz hírem, aki bármi mást mondott, mint az, hogy ez egy zöld négyzet. Ez egy zöld négyzet. Oké, több kicsi zöld négyzetre van osztva, ezt is felejtsük most el, jó, mert ugye maga az eszköz, amivel szemléltetem, az borzasztóan fontos, úgyhogy ennek van egy ilyen tulajdonsága, nem ez a lényeg. Jó, kicsit odébb teszem. Látszódjon a búrám, mert hogy az nem fontos. Tehát aki bármi mást mondott, mint az, hogy zöld négyzet, az sajnos kiesett a játékból. Jó? Tehát a továbbiakban ők már sajnos nem játszhatnak. Kiestek azért, mert tulajdonképpen csaltak. A többiekhez volna 2 kérdésem. Megesküdnél rá, akár a törvény előtt is, hogy ez egy zöld négyzet, amit látsz? Válaszolj magadban. Az életed árán is megesküdnél rá, hogy ez egy zöld négyzet, amit látsz? Mondom, tekintsünk el attól, hogy ez több pici négyzetből áll, teljesen mindegy, most ez lényegtelen. Ebből a szempontból ez a továbbiakra is igaz. Jó? Tehát hagyjuk most ezeket. Tehát a lényeg az, hogy ugye ez egy zöld négyzet. Megesküdnél rá törvény előtt, megesküdnél rá akár az életed árán is, hogy ez egy zöld négyzet, amit látsz. Jó. És most következik egy állítás. Én azt állítom, hogy én tudom, mi van a kezemben, hiszen én tulajdonlom, én mutatom neked ezt. El tudod fogadni, hogy én tudom a frankót, és én megmondom neked a frankót, hiszen én vagyok mindenek tudója azzal kapcsolatosan, ami a kezemben van, és mi másért csinálnám ezt a videót, mint azért, hogy ezt elmondhassam neked. Nem? Tehát energiát fektetek bele, időt fektetek bele azért, hogy én elmondjam neked, hogy ez micsoda. Tehát ezt így el tudod fogadni? Jó. Ez volt a kérdés az állítás mellett, meg az állításban, hogy ezt, amit most állítottam, ezt el tudod-e fogadni. Én azt mondom neked,
hogy ami a kezemben van, az egy rózsaszínű háromszög. El tudod ezt fogadni? Válaszolj magadban. Azt mondom neked, hogy ezt lehet, hogy te egy zöld négyzetnek látod, de valójában ez egy rózsaszínű háromszög. Tehát annak ellenére, hogy te ezt zöld négyzetnek látod, ami lehetséges szerintem, de ez valójában egy rózsaszínű háromszög. Hidd el nekem, hiszen én ezt jobban tudom nálad, mivel én vagyok a birtokos ennek a dolognak, én bírok hatalommal felette, te nem. Így tök mindegy, hogy te minek látod. Én tudom a frankót, és én most ezt megmondtam neked. Kérdésem, elhiszed-e most már nekem azt, hogy ez egy rózsaszínű háromszög? Ha igennel feleltél, akkor megesküdnél rá a törvény előtt is akár, hogy ez egy rózsaszínű háromszög, amit látsz. Ne feledd, én tudom, hogy mi ez, én hatalommal bírok felette, hiszen ez a dolog az én tulajdonom, tehát nekem tudnom kell ezt. Következő kérdésem, az életed árán is megesküdnél rá, hogy ez egy rózsaszínű háromszög, amit látsz? Válaszolj magadban. Menjünk tovább. Nocsak. Mit látsz a kezemben? Újra ez a kérdés. Visszakanyarodtunk az elejére. Mit látsz most a kezemben? Most mit látsz a kezemben? Ez egy négyzet, aminek az egyik fele zöld, a másik pedig fehér. Ez a válasz, ugye egyértelmű, szerintem. Na most az imént, ha még emlékszel rá, azt hitted, hogy ez egy zöld négyzet. Lehet, hogy úgy válaszoltál, hogy még akár erre az életed árán is megesküdnél, vagy a törvény előtt is megesküdnél. És akár a törvény előtt is megesküdnél, vagy a törvény előtt is megesküdnél. Most mitől gondoltad meg magad? Válaszolj magadban. Ugye az a válasz, hogy attól, hogy most már többet látsz belőle, hiszen én többet mutattam meg neked, most már látszik, hogy ez nem egy zöld négyzet, most már tisztán látszik, hogy ez egy kétszínű téglalap, ugye, vagy négyszög, teljesen minden négyzet, vagy téglalap, négyszög, ez biztos. Ez most már tisztán világít, ugye? Mindenki számára egyértelmű. Csak közbeszúrnék egy kérdést. Én mutattam meg ezt neked. Tehát hatalmamban állt, hiszen tulajdonról most is nálam van. Én kezelem ezt a dolgot. És én az előbb azt mondtam neked, hogy ez egy rózsaszínű háromszög. Most viszont te azt állítod, ennek ellenére, ebből, amit én most megmutattam neked ebből a dologból, ebből a plusz részletből, amit most látsz, ennek ellenére te most elhiszed nekem, hogy ez, hiszen én is válaszoltam, megadtam a választ én is, hogy ez egy zöld-fehér, ez nagyon fontos, ez egy zöld-fehér négyszög. Elhiszed ezt nekem? Mondom, gyerekek, megkértek az elején titeket, hogy csak a színek és csak az alakzatok az egész világból, semmi más nem tudtok az egész világból. Azt sem tudjátok, én ki vagyok. Semmit, egyáltalán semmit. Jó, tehát ez azért jusson eszetekbe, egy picit felfrissítettem. No, következő kérdés. Milyen érzéseket vált ki belőled így ez a két szín együtt, ahogy látod? Tehát ez egy zöld-fehér négyszög. Milyen érzéseket vált ki belőled? Jó. Ezek után, hogy erre ezt megválaszoltad magadnak, így vagy úgy, megesküdnél rá akár a törvény előtt is, hogy ez egy kétszínű téglalap, vagy négyszög, mindegy, tehát ez egy kétszínű négyszög, amit látsz, akár az életed ellen is megesküdnél rá, hogy ez egy kétszínű négyszög, amit látsz.
Na, akkor most következik egy állítás részemről. Én azt állítom, hogy ami a kezemben van, az egy kocka. Több eltérő színű oldallal. Több eltérő színű oldallal, csak te ezeket az oldalakat nem látod jelenleg, mert a te perspektívádból ezek nem látszanak. Még tovább megyek. Meg is mutatom neked azt, hogy ez valójában micsoda, ami a kezemben van. Végre. Elzsibbadt a kezem. Jó? Jó. Még mindig nem tudsz mást a világról. Még mindig nem tudsz, még játszunk. Még játszunk. Tehát még mindig csak a színek és formák. Kockát ismered, a színeket minden szint ismersz, alakzatokat ismered. Ez most már látható, hogy ez egy többszínű oldal, tehát minden oldalon, egy kocka, aminek minden oldala más színű. Minden oldal eltérő színű. Oké? Na most, én még azt is tudom erről a kockáról, még tovább megyek, hogy ezeket a színeket különböző módokon lehet variálni rajta. Na most már nagyon remélem, hogy sikerülni fog ez a videó, bár első felvétel, mert a büdös életben nem tudom visszarakni, nem tudom kirakni a kockát, de ezek csak ilyen kis lábjegyzetek, gyerekek. Na szóval össze lehet keverni rajta a színeket, és ettől az összekeveréstől ez még egy egészen jó kis kocka marad. Láthatóan. Oké? Tehát vegyesen vannak a színek, össze-vissza, de ettől ez még egy egészen jó kis kocka marad. Én azt is tudom erről a kockáról, még tovább megyek, hogy ez nem is egy akármilyen egyszerű kocka, ezt egy ifjabb Rubik Ernő ifjabb Rubik Ernő nevezetű magyar játéktervező találta fel, aki 1944-ben született. Azt is tudom, hogy a következő évben ért véget az egész emberiséget megrázó háború, a második világháború. És még sokáig tudnám mesélni a különböző kapcsolódó információkat, amiket én el tudnék mondani ennek a kockának a kapcsán. Rengeteg sok mindent. Higgyétek el, rengeteg sok mindent. Látható tehát, hogy az ismereteim a kockával kapcsolatosan elképesztően kiterjedtek. Ezekkel az ismeretekkel pedig egész végig rendelkeztem. Már akkor is, amikor csak a kocka egyik oldalát mutattam nektek, azért, hogy azt higgyétek, az csak egy zöld négyzet. Én már eközben is tudtam, hogy ez egy sokszínű kocka, ami ráadásul variálható is úgy, ahogy csak én szeretném, és ugye, ha ki tudnám rakni, akkor vissza is rakhatóak a színek úgy, ahogy mutattam nektek, hogy minden oldal egyszínű, egy-egy színű. Amikor azt mondtam, hogy ez tehát kérdések következnek, amikor azt mondtam, hogy ez egy rózsaszínű háromszög, akkor hittél-e nekem? Az a kérdésem. Illetve, ha akkor azt mondom neked, emlékszel, hogy ez mikor volt? Ez akkor volt, mikor a zöld oldalt mutattam neked csak. Ha akkor azt mondom neked, hogy ez egy sokszínű kocka, és már akkor részletezem azokat az ismereteket, amiket kifejtettem most, mikor már látod, hogy ez egy kocka, de még mondom, még mindig csak a színeket ismered, és az alakzatokat, és ehhez képest mondtam neked információkat, amiket még sorolhattam volna napestig. A világból ennyit ismersz. Szóval, ha azt mondom neked akkor, amikor még csak a zöldet mutattam neked, hogy ezeket az ismereteket akkor mondtam volna el, ezeket az információkat, akkor elhitted volna nekem? Most, hogy megmutattam neked a teljes kockát, és elmagyaráztam, hogy micsoda, most hiszel-e nekem? Még egyszer mondom, még mindig csak a színeket és az alakzatokat tudod, illetve én mondtam most neked ismereteket. Tehát csak azokat ismered a világból. A színeket, alakzatokat, azok ugye frankó információk, frankó tudod ezeket,
Meg hát most mondtam neked ezek mellett, megmutattam, hogy ez a kocka, meg vannak színek rajta, amiket ismersz, és elmondtam kapcsolódó információkat. Tehát most már ezeket az információkat, amiket mondtam neked, mindent, hogy ez egy kocka, Rubik, stb., ezeket, amiket elmondtam, elhiszed most már nekem. Azt mondtam az elején, ugye, hogy a játékedvét fogadjuk el, hogy te csak a színeket és a formákat ismered a világból. Ebben simán belefért volna az, hogy kocka és összes szín, ugye? Tehát ez belefér. Tehát kijelenthetjük, hogy nem voltál megkötve, nem voltál bekorlátozva abban, hogy elkezd kételkedni abban, amit állítok, amit mondok. Vagy abban, amit mutatok neked. Vagy abban, amit mondok, abban, amit mutatok neked. Nem voltál megkötve abban, hogy gondolkodj. A saját korlátaidon belül, de gondolkodj. Nem voltál megkötve abban. Ugye? Ezt elmondhatjuk-e? Ez lenne a kérdés, de hát szerintem elég egyértelmű a válasz. Így akár feltételezhetted volna, ugye, akár azt is, ugye most előre szaladtam, a kezdetén, hogy lehet, hogy ez valójában egy kocka, tehát hogy ez nem egy négyzet, és több szín is van rajta, csak én ezeket nem mutatom meg neked egészében, ezt a teljes képet, mert ugye hatalmamban áll nem megmutatni. Mivel én rendelkezem a kocka felett. Én rendelkezem, az én tulajdonom, én rendelkezem felette, én döntöm el azt is, hogy ebből mit mutatok meg neked. Csak azt, amit én akarok. Azt mutattam meg neked. Jó. Srácok, ennyiből állt nagyjából ez a játéktörténet. Lesz egy magyarázó videó azzal kapcsolatosan, hogy mik ebből az egész játékból mik a tanulságok, miket lehet levonni, miket lehet leszűrni ebből a játékból. Remélem, ahhoz nem fog kelleni a kocka úgy, hogy volt, mert már innen nem tudom visszarakni, de talán innen még talán menne. Jó, tehát abban majd egy kicsit kitárgyaljuk, hogy mik is erről a tanulságok, de addig is, nem tudom mikor fog lemenni az a videó, addig is gondolkodjatok el rajta, azt kérem. Jó? Szevasztok!